Sziasztok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy Orbán Viktornak, Magyarország jelenlegi miniszterelnökének milyen jövője várható. Tehát ebben a videóban úgy fogom csinálni, hogy most keverem a lapokat, és általában én úgy csinálom a minden jóslást, hogy hagyom, hogy a lapok kiugorjanak. Tehát ez elég sok ideig elterhet, tehát ha szeretnéd ezt követni, akkor természetesen követheted. Ha pedig át akarod ugrani ezt a részt, akkor a leírásban átugorhatsz arra a részre, ahol a kirakást fogjuk megvitatni. Tehát amit igazán tudnod kell rólam, hogy én nem Magyarországon élek, tehát én nem szavazok Magyarországon, tehát nekem semmi érdekem nem kötődik egyik magyar politikai oldalhoz sem, tehát engem úgymond az érzelmeim ezen a téren nem befolyásolnak. Ami nagyon fontos, az, hogy tudom, hogy Magyarország ez egy nagyon érzékeny téma, így megkérnék mindenkit arra, hogy a kommentbe legyen rendes egymással, mert igazán ennek a videónak nem az a célja, hogy egymást öldököljétek. Igazán úgy gondoltam, hogyha a külföldieknek is csináltam ilyen videót, a magyarok is kérték, hogy legyen az Orbánról is egy, tehát úgy gondoltam, hogy itt az ideje. Tehát, mint mondottam, ez elég sok ideig eltelhet, de amit láthatod, a magyar témájú kártyámat hoztam el, amit én terveztem, tehát remélem, hogy ez tetszeni fog mindenkinek. Igen, majd meglátod ezen a kártyán igazán a magyar hírességek, a magyar történelem, a magyar kultúrának a ihlette, úgyhogy igazán ehhez a kirakáshoz nagyon is illik. Lehet, hogy elég sokáig tart ezeknek a lapoknak, hogy kiugorjanak, tehát türelemre van szükség. Tehát láthatjátok, hogy a hagyományos videóimban azért szoktam átugrani a keverésnek a részét, mert ez néha elég sokáig eltarthat. Hát csak 2 lapra van szükségünk. Egyébként, ha láttad már a többi előrejelzésemet, elég sok híres személynek az életében meg tudtam jósolni, hogy mi fog történni velük. Például a Justin Trudeau kanadai miniszterelnöknél is megjósoltam azt sikeresen, hogy a karrierje véget fog érni, meg más kanadai politikusnál is. De itt az ideje, hogy megnézzük azt, hogy ugye Orbánra mi vár. Tehát végre megvan a 9 lapunk, a pakli alján a botok 6-os van, a botok 6-os, ami a siker és a győzelemnek a lapja. Tehát ilyen szempontjából jelzi azt, hogy amiért megdolgozik, amit el akar érni, az sikerül neki elérnie, nagyon sikeres, mindenki ráfigyel, tehát ő áll a figyelem középpontjába. Tehát nagyon sokan odafigyelnek rá, nagyon sokan ünneplik. Ez ez egy nagyon pozitív lap, tehát jelzi a sikert és a győzelmet. Ez jelenteti az eddigi sikereit, a győzelmeit a választások területén. Megnézzük, hogy milyen más lapok veszik körül. A kirakásnak a középpontjában az érmék 6-os van. Az érmék 6-os, ami igazán a pénzügyi egyensúlynak a lapja, amikor ugye próbálja egyensúlyozni a pénzügyi helyzetet,
ez lehet a saját pénzügyi helyzete, ez lehet az országnak a pénzügyi helyzete, ez itt az adók és a kapoknak a tipikus kártyája, amikor egyenlően ad és egyenlően kap, tehát itt ez lehet igazán a nemzetközi téren az adok-kapok viszonya, ez lehet az ő körének az adok-kapok viszonya, hogy a kézkezet-mos típusú hozzáállás. De alapjában jelezheti ugye azt is, hogy itt vannak befektetők, vannak olyan személyek, akik pénzügyi befolyással rendelkeznek, és ezek a pénzügyi hatalommal rendelkező személyek úgymond segítenek pénzügyileg. Tehát mert alapvetően, ha nézed a kirakásaimat, akkor mindig el szoktam mondani, hogy ez a lap az a lap, ami jelzi azt, hogy valaki, aki pénzügyileg jól el van látva, az úgymond segítségedre jön. Tehát lehet a bankoknak a jelenlétet. Tehát általában az a lap nagyon jó, hogyha a hiteleknél, vagy pénzügyi támogatóknál. Tehát itt jelentett ugye pénzügyi támogatókat, mecénásokat, akik segítenek neki abban, hogy úgymond elérje a célját. De az is lehet, hogy az univerzum segít neki, tehát ugye az érmék 6-os jelentheti azt is. Az első lap a kirakásnak a főpap. A főpap, ami egyrészt ugye ebben az esetben jelezheti az egyházat, az intézményrendszert, a jogi rendszert is jelentheti, úgymond. Tehát ez egy nagyon tradicionális kártya. Tehát a tradíciók, a régi szokások, amit eddig megtanultunk, az nagyon fontos. Tehát ez igazán nem meglepő ez a lap, mert azért a Fidesz jelenleg, valamint az Orbánnak a kormánya, az egy konzervatív állásmódot jelképez. Tehát itt az egyháznak a befolyásolásáról is van szó, tehát itt ugye nagy szerepet játszik az életükbe, jelezheti ugye az intézményrendszereket, jelezheti valamilyen szerződést, valamilyen kötöttséget, tehát itt ugye a főpap az jelezheti, amikor elkötelezzük magunkat, tehát itt ez az elkötelezettség eddig jelezheti azt ugye a mecénások, a pénzügyi segítőkkel való szoros kapcsolatról is beszélhet, de maga, amint mondtam, az egyháznak az intézményéről, vagy egy nagyon patinás intézményről, régi cégekről, régi vállalatokról is szólhat. Valamint ugye ott a kulcs az jelzi azt, hogy itt megnyílnak lehetőségek. Aztán a következő lapunk az a Kelyhek 7-es. Tehát a Kelyhek 7-es az a választásoknak a lapja. Tehát ilyen téren jelentheti maga a választási folyamatot, tehát jelentheti ugye az, hogy az egyház és a pénzügyi segítők nagyban segítettek neki a választások alatt, tehát ha megnézed ezt az 1990-es választások ihlette ezt a kártyát, tehát ilyen szempontból jelentheti ezt is. De a Kelyhek 7-es az jelezheti azt is, hogy sok lehetőség van, és a sok lehetőség közül nem tudnak választani. Tehát itt igazán ez jelentheti azt is, hogy nehezükre esik az, hogy elkötelezzék magukat egy bizonyos irányba, nehezükre esik az, hogy most melyik oldalhoz tartozzanak, tehát azért itt ezt elég szépen látjuk az, hogy próbáljuk Európát, próbáljuk az oroszokat is lavírozni mindkét oldalt, tehát ilyen szempont megjelentheti ezt a viszonyt is, amit jelzi az, hogy nagyon sok út van, nagyon sok lehetőség, és mivel nem tudja azt, hogy melyikből mi fog következni, ezért nehezére esik a választás. Tehát itt ez nagyban hozzájárul itt de az is lehet, ugye, ha a Kelyhek 7-es jelenteti azt is, amikor nem látjuk a helyzetünket tisztán, amikor úgymond túlságosan álmodozóak vagyunk, és tehát nem a valóság talaján állunk. Tehát itt ez bármilyen területen lehet az ő életébe, az, hogy túlságosan álmodozó, és nem látja reálisan valamilyen helyzetet.
A következő lapunk az érmék apródja. Tehát az érmék apródja az jelentheti a gyerekeit, jelentheti ugye fiatalabb személyeket az életébe, de általában az érmék apródja az lehetőséget hoz. Az pénzügyi lehetőségről van szó, tehát olyan lehetőségek, amiket úgymond két kézzel meg kell ragadni, mert a hosszú távon jó befektetést hoznak. Tehát itt ugye ez jelenthet valamilyen hírt, ez jelenthet valamilyen lehetőséget, úgymond, ami hosszú távon jól megtérül. Jelentheti ugye azt is, hogy van valami tanulási folyamat, tehát nagyon érdekes itt egy pár dolog, ahogy így vissza megyek a főpap, meg az érmék apródjával. Mert az érmék apródja ugye jelenthet egy nagyon eminens tanulót, valamint a főpap pedig jelentheti az oktatási rendszert. Tehát itt lehet, hogy itt van valami ködösség, ami az oktatási rendszerre vonatkozik, amit ugye nem lát tisztán, vagy ugye nem reális az oktatási rendszerre vonatkozólag, mert ugye ez az első sor itt jelentheti, mondtam, az oktatást, az oktatási rendszert és az akkori ködösséget. De folytassuk. A következő lapunk az a Kardok 10-es. Tehát a Kardok 10-es az egy változást jelentő lap. Ez egy olyan változás, ahol ugye az életünknek egy fejezete lezárul, és egy új kezdődik. Amikor ugye ez úgymond belép, akkor ez egy fájdalmas lezárását jelzi valaminek. Amikor úgy érezzük, hogy hátba szúrtak minket, amikor úgy érezzük magunkat, hogy elárultak minket, és egy új nap kezdődik. Tehát itt ez igazán nagyon sokféle módon megjelenhet. Tehát itt valami úgymond véget ér az ő életébe, ami egy fájdalmas vég lesz, ami nem lesz egy egyszerű, de ez egy áldás is lesz a számára. Tehát ami itt ugye érdekes, hogy ez kötődik az egyházhoz, kötődik az érmék 6-oshoz, ami a támogatásról van szó. Itt igazán lehet az, hogy az egyház eltávolodik tőle, tehát mert úgymond itt jelentheti, hogy az egyháznak a támogatása véget ér, tehát lehet, hogy az egyház úgymond hátba szúrja ebből a szempontból. De nézzük meg, hogy mi a következő. De bármilyen fájdalmas véget is jelenthet. Aztán a következő lapunk az a mágus, a varázsló. A varázsló, ami igazán jelzi azt, hogy nagyon ügyes, minden képessége megvan ahhoz, hogy megteremtse azt, amit akar. Tehát alapjába véve a mágus a mágus jelzi a manifestálást, amikor valamit létre akar az ember hozni. Tehát itt ez jelzi azt, hogy valamit próbál kreálni, lehet támogatókat próbál keresni valamihez, lehet, hogy ugye erőforrásokat próbál szerezni, mert ugye a mágus az jelzi azt, hogy megvan minden erőforrásod, mindened ahhoz, hogy sikeres legyen, tehát itt jelentheti valamilyen befektetőket, akit próbál megközelíteni, hogy támogassák őt valamilyen területen. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás tetszett neked, és segítesz nekem abba, hogy eljusson másokhoz is. És kommentbe írd azt, hogy mit gondolsz ezekről a kártyákról, szerinted hogyan rezonál azzal, amit jelenleg Magyarországon történik. Tehát a következő lapunk az érmék 6-os. Tehát az érmék 6-os az a számadásnak a kártyája. A számadásé, amikor igazán próbálod eldönteni azt, hogy amin eddig dolgoztál, amiben eddig nagyon sok energiát fektettél, abba érdemes-e tovább folytatni. Tehát itt ez jelenthet bármilyen projektet, jelentheti azt is, hogy azon gondolkozik, hogy érdemes-e
a jelenlegi pozíciójában maradni. Tehát itt ez jelez egy nagyon-nagyon lassú fejlődési folyamatot. Tehát lehet egy nagyon lassú gazdasági fejlődési folyamat, ahol igazán nagyon nehezen jelennek meg az eredmények. De mindenképpen jelzi azt, hogy van előrehaladás. Mert ugye az érmék 7-es, az nagyon érdekes, hogy csatlakozik a manifestáláshoz is, amit itt beszéltünk erről, a mágusnál, mert általában ugye a mágus az a folyamat, amikor valamit próbálsz megteremteni magadnak, és az érmék 7-es pedig jelentheti azt is, amikor ugye látod azt, hogy amit próbálsz megteremteni, az végre sikerül. Tehát megvannak a jelek arra, hogy amin dolgozol, az előjön. Ugye az érmék 7-es az jelentheti azt, hogy itt van valamilyen irányváltás. Tehát itt lehet, hogy van valami, ami véget ér, valami, ami fájdalmasan véget ér, és igazán neki irányt kell váltania. Tehát az érmék 7-es ilyen szempontból is megjelenhet. Aztán a következő lap pedig a kardok 9-es, ami jelzi itt azt, hogy nagyon sokat aggódik, nagyon sokat gondolkozik valamin, ét-nappallá téve ezen jár a feje, tehát ugye itt jelzi a rémálmokat, jelzi azt, hogy ugye nagyon, nagyon aggódik valami miatt. Ami itt érdekes, hogy ugye ez kötődik az érmék 6-oshoz, ami a támogatásról szól, tehát itt valaminek a támogatása az nagyon kihatással van rá, tehát valakinek vagy valaminek a támogatása. Itt lehet, hogy van valami a múltból is, ami ugye visszajön, tehát itt ezek a lapoknál mindenképpen megjelenik az is, mert ugye a kardok 9-es van valami, ami aggodalmat okoz. Aztán a következő lapunk pedig a botok 10-es. Tehát ez a 10-es is, mint bármelyik 10-es, valaminek a végét jelzi, egy időszak lezártát. Tehát itt két 10-es is van, a kardok 10-es és a botok 10-es. Tehát a botok 10-es az a kártya, amikor valami nagy-nagy izgalommal, nagy-nagy szenvedéllyel kezdődött, de már egy teher, és igazán egy terhet cipel a hátán. Tehát itt egy olyan végről van szó igazán, ami nagyon fájdalmas és nagyon terhes is a számára. Tehát itt úgy látom, hogy egy nagyon nehéz időszak fog az számára befejeződni, ami nem lesz egyszerű, mert ugye a botok 10-es az jelzi azt, hogy nagyon sok terhet cipel, lehet az is ugye nagyon sokat dolgozik, nagyon sok az ország terheit is a vállán cipeli, tehát ilyen szempontból is jelenthet ez a kártya, de itt igazán jelzi azt is, hogy nagyon közel van valamilyen célnak az eléréséhez. Ugye azon is kell gondolkoznia, hogy ugye lehet, hogy valamilyen segítőket kell bevonnia, és ezért van itt ugye az érmék 6-os, ami a támogatókat jelzi. Mert valami nagyon nyomasztja. Tehát úgyhogy ezzel a botok 10-essel, a kardok 9-essel itt valami nagyon-nagyon nyomasztja őt. Lehet az erőforrások nyomasztják, lehet ugye a támogatók, választások is lehet, ami ugye nagyon nyomasztja őt, mert ugye itt ugye a győzelemről is van szó, itt és a pakli alján az általában van valami félelem, tehát lehet, hogy fél attól, hogy nem fog győzni. Aztán ugye a botok 10-es az jelzi azt, hogy a múltból is sok terhet cipel magával. Tehát itt lehet, hogyha ugye megnézzük a kártyáknak a figuráit, tehát itt lehet, hogy van valami a választásokkal kapcsolatosan, ami aggasztja, lehet, hogy a kommunizmus időszakából van valami, ami őt aggasztja, ugye van valami az egyházzal kapcsolatosan is, az egyházzal való támogatás, aminek a terheit a vállán cipeli, tehát itt ezek ilyen szempontból is megjelenhetnek. De nézzük meg, hogy mit mond ez a pakli, először is keverjük, és nézzük meg, hogy az Indigo istennő pakliból mi jött ki.
Tehát itt a termékenység van, ami itt jelzi azt, hogy ugye új terveket szül, valamint újra születik, tehát itt jelzi azt, hogy elég sok tartalékja van, amiből ugye szépen meg tud élni. De ami itt fontos, hogy van valami új tervek, ami megjelenik ugye az érmék 7-essel is, amiről beszéltünk, hogy lehet, hogy valamilyen új irányba próbál elindulni, mert valami befejeződik a számára. Hát igazán ennyi van Orbán Viktorról. Remélem, hogy ez a kirakás mindenkinek tetszett, és újra üdvözölhetlek.